kutatás eredményei, a magyar nők nagy része hallott már az őssejtkutatásról. Szám szerint 85 olyan betegség van, aminek a kezelésére már ma használják az őssejteket. 5-10 éven belül egy robbanásszerű változás fog abban beállni, hogy milyen terápiás területeken lehet majd alkalmazni. A Korbat Center szeretne egy teljes körű szolgáltatást nyújtani, azaz segíteni azokban az esetekben, amikor az őssejtet végül is fel kell használni. Ennek érdekében 2 programot hozott létre, az egyik a transzplantációs támogatói program volt, a másik pedig az úgynevezett segítőkész program. Arra szolgál, hogy a szülők, hogyha már letároltatták az őssejtet, akkor már csak egy dologgal kelljen, hogy foglalkozzanak, a beteg gyereknek a gyógyulásával. Ezeknek az őssejtterápiáknak a döntő többsége külföldön zajlik. A mi 38 sikeres beavatkozásunkból is mindössze egy történt Magyarországon. Nowadays there are 13 studies touching cord blood, autologous cord blood. For example, autism, diabetes type 1. So we can see that the spectrum of disease which professionals are trying heal or treat is growing up from year to year. Én azért választottam a Cord Blood Centert, mert ők Magyarországon is egyedülálló szolgáltatást is tudnak nyújtani. Nem csak a köldökzsinórból, hanem a méhlepényből is vesznek és tárolnak el vért, és ez nagyban megnöveli az esetleges jövendőbeli transzplantáció sikerességét. Nagyon-nagyon örültem annak, hogy egymásra találtunk a Cord Blood Centerrel, mert nem hagyják egyedül a szülőket a szorult helyzetben. Tehát, hogyha kiderül az, hogy a gyereke beteg, akkor tényleg segítőkezet nyújtanak minden szinten.